Én 7 éve meditálok, és ez a vágy bennem egyre érlelődött, hogy a diákjaim is meditáljanak, mert úgy gondoltam, hogy a mai életben, amikor annyi stressz éri az embereket, és már a gyerekeket is sajnos, ez egy olyan csodálatos lehetőség, hogy egy gyerek meg tud ettől a stressztől szabadulni, és boldogan, vidáman és kevesebb munkával több eredményt tud elérni, hogy azt gondoltam, hogy ezt be kell hozni az iskolába. Csodálatosan összeforrasztotta ezt a kis közösséget, ez a közös meditáció, de nem ez az igazi hatása, hanem azok az eredmények, amelyeket napról napra látunk. Olyan dolgozatok, amelyekről egészen konkrétan tudok beszámolni, amelyeket például nálam írtak a 3. C-osztályosok, ők vannak legtöbben, az ő osztályukból 10-en meditálnak, és 22 az osztály létszáma, tehát majdnem 50%. Történelem dolgozat átlaga 4,66, a 22 dolgozatból 17 ötös dolgozat. Hát ez nagyszerű. Ugyancsak magyar irodalomból 18 ötös dolgozat. Tegnap tudták meg a magyar nyelvtan dolgozat eredményét, azt mondták, hogy nem volt könnyű a dolgozat, és 1-3-as volt, 2 4-es, 1-2 4-5 és az összes többi 5-ös. Hát ezek nagyszerű eredmények. Igazgató úr, meglehetősen szokatlan dolog, hogy egy iskolában egy csoport hivatalosan nap mint nap együtt meditál, méghozzá igazgatói engedéllyel, igazgatói áldással. Hogyan alakult ez így? Miért döntött emellett? Valahol olvastam, hogy az emberi agykapacitás kihasználtsága csupán 6%. Ha az ember arra gondol, hogy ezt föl lehetne tornázni 10-15%-ra, akkor ma úgy gondolom elképzelhetetlen távlatok nyílnának meg az emberiség előtt. Nekem, mint igazgatónak is, illetve mint tanárnak is kötelességem, hogy minden olyan kezdeményezést, minden olyan programot támogassak, amelyben elő tudjuk segíteni azt, hogy a gyermekeink teljesítménye, szellemi befogadó képessége növekedjen.